gazdálkodási képzési területet tartozó szakját, a pénzügyi számítás szakot. A szaknak a szakfelelősséget a Tóth Gergely tanárom, akit most mindjárt meg is kérek arra, hogy először szóljon néhány szót saját magáról, majd pedig a szakot ismertesse. Tanácsolj! Köszönöm szépen, hogy a pénzügy számvitel szak, bocsánat, merre kell néznem most? Arra. Jó, tehát a pénzügy számvitel szak a egyik legnehezebb szaknak gondolják a ide jelentkező hallgatók, és néha meg szoktak tőle riadni, de alapvetően menet közben ugye kiderül, hogy mennyire sokrétű, illetve mennyire sokoldalú szak is ez, illetve ennek felhasználhatósága, az itt szerzett tudás felhasználhatósága milyen sokoldalú. Én magam több mint 10 évet dolgoztam pénzügyi területen, mint makrogazdasági elemző, tehát az államháztartási, gazdálkodási, pénz- és tőkepiaci folyamatok tekintetében nevezhettem magamat igazán szakembernek. Ez a szak természetesen ezek mellett, a területek mellett igen nagy hangsúlyt fektet a számviteli tantárgyak oktatására, számviteli ismeretek elsajátítására is. Na most ez a szak ugye már elég régi a főiskola életében, tehát volt idő igazán a hallgatói igényekre, illetve a munkaerőpiaci igényekre fejleszteni az oktatott tantárgyakat, illetve a tanárok hozzáállását is sikerült oly módon, idézőjel mondom, jó irányba befolyásolni, hogy minél inkább gyakorlatorientáltabb legyen ezen a szakon a képzés. Most ami a tapasztalat, illetve ami a képzési struktúrát illeti, a alapozó képzés során pénzügytan, vállalat, gazdaságtan, vállalati pénzügyek, makro-mikrogazdaságtani ismeretek elsajátítására kerül sor, majd ezt követően a pénzügy számvitel szakon ezeken a területeken belül a specializáltabb tudást szerzik meg a hallgatók. A szakon oktató tanárok lényegében 100%-ban a gyakorlati életben is ismert szakemberek, igen komoly szakmai, tudományos múltra tekintenek vissza, és együtt a szakoktatói a gyakorlatorientált képzést próbáljuk preferálni. Mit is jelent ez? Természetesen az elméleti alapok mellett a esettanulmányok, különféle problémamegoldások, különféle olyan pénzügyi számviteli helyzetek elemzését, modellezését is gyakoroljuk a diákokkal közösen. Kis csoportos létszámban is van erre lehetőség, amelyek utána az életben is visszaköszönnek. Például erre egy jó példa lehet, hogy a tapasztalat az, hogy a diákok még nem nagyon vállalkoztak, vagy többségük legalábbis nem nagyon vállalkozott. Ez egy nagyon izgalmas és érdekes óra-óra sorozat szokott lenni az, amikor egy vállalat létrehozását modellezzük le, alapvetően kitaláljuk az ötletet, kitaláljuk a vállalat nevét, rendelkezésre álló forrásokat, és így tovább. Üzembe helyezzük a vállalatot, és utána működtetjük, persze csak virtuálisan. Ezek rengeteg olyan extra információval, extra tudással szolgálnak, amelyeket utána a hallgató a gyakorlatban is tud használni. Ezek a feladatok azért érdekesek, mert ugye miután levelező képzésen is nagyon nagy hangsúly van a főiskola életében, ezért sokszor a hallgatók nem 20 évesek, hanem vannak már azért 30-40-50 éves korosztályból is szép számmal, akik, nehogy Isten, nagyobb cégeknél akár gazdasági vezetői pozíciót is betölthetnek, és az ő bevonásuk akár egy ilyen feladatba a többieknek is bizony komoly hozzáadott értéket képviselhet. Szeretnék két további kérdést felvetni, ami a képzéssel szorosan kapcsolatban van. Az egyik, mindig megkérdezik tőlem is a leendő diákok, meg a kollégák is, hogy mennyiben más például ez a szak a mi iskolánkban, mint a többi felsőoktatási intézményben, ahol szintén van ez az alapszak. A másik kérdés pedig, hogy két évvel ezelőtt bevezettünk egy új szisztémát itt az oktatásban minden szakon, ez pedig a projekt feladat nevű tantárgy, projektmunka nevű tantárgyak bevezetése volt. Ez kétfél évig tart, és hogy az a kérdés, hogy sikerült-e ezt valahogy integrálni a képzésbe, tehát hol tartunk ebben az ügyben.
A pénzügy számvitel szakon jellemzően 15-25 fős csoportokban tudunk foglalkozni a hallgatókkal, de valamikor ezt még jobban meg tudjuk törlelni, tehát igazán nevezhető ez kis csoportos foglalkozásnak, tehát sokkal közvetlenebbül, sokkal direktebb módon tudjuk a hallgatók kérdéseit, a hallgatók problémáit megbeszélni az órákon, és erre abszolút olyan specializált feladatokkal is próbálunk törekedni, amelyek ennek a hatékonyságát tovább növelik. Ugye elég széles területet, ha azt mondjuk, hogy pénz és tőkepiac, vagy pénz és számvitel, akkor igen széles területet fedünk le a közgazdaságtanból. Tehát nagyon nehéz igazán a gyakorlatban is használható olyan területeket kiragadni, amiben igen mélyen bele tudunk menni. Most alapvetően a pénz és számvitel szakon a hallgatók az államháztartás működéséről, költségvetési gazdálkodásról kaphatnak mi információt, tehát hogyan működik maga például a magyar gazdaság, hogyan működik, mit jelent az, hogy gazdaságpolitika, milyen funkciói, milyen rendszere van, közpénzügyi modelleket, közpénzügyi rendszereket ismerhetnek meg, fiskális, monetáris politika, makrogazdasági adatok mellett azoknak az értelmezését is, azoknak az egyének a munkájában való felhasználhatóságát is megpróbáljuk különféle minél izgalmasabb példánkon keresztül bemutatni. Tehát egyrésztről ez a fajta specializált tudás, ami a pénzügy számvitel szakon megszerezhető, az vonatkozik az államháztartás közpénzügy területére. Tehát igen, sok hallgatónk van például az állami szektorból, akik ezt a tudást ott hasznosítani tudják, sőt, akár előrelépési lehetőséget is biztosít számukra. Másik oldal nyilván a versenyszektor, a vállalkozói élet. Nem egy olyan hallgató volt, aki itt kapott kedvet, hogy vállalkozzon, hogy kipróbálja magát ebbe a, hát igen, csak érdekes, néha a vártnál nehezebb világban, és megpróbálunk olyan tantárgyakkal is előállni a hallgatók számára, illetve olyan tudást is átadni, ami alapvetően a vállalkozói létet, a vállalkozók életét mutatja be, illetve rengeteg olyan esettanulmánnyal készülünk, amelyek az ott felmerülő menet közben felmerülő problémákra is megpróbálja minél szélesebb körben felkészíteni a hallgatóságot. Illetve hát vannak olyan tantárgyak is, ami specializáltan ugye a pénzintézetekre van, ilyen szakirányos pénzintézetekre vonatkozik, tehát a banki, biztosítási, befektetési területre vonatkozik, tehát bankok, biztosítós pénzintézeteknek a működését ismerhetik meg, különféle értékelési módszereket, vállalatértékelés, stb. Módszereket ismerhetnek meg, a tőzsde, pénz- és tőkepiacok működését ismerhetik meg. Tehát próbálunk ebből a hatalmas tudományterületből minél szélesebb képet bemutatni, de azt a széles képet viszont kellően mély tudásra próbáljuk alátámasztani, és a tapasztalatunk az, hogy a diákok nagyon szokták ezt szeretni, illetve ami az én személyes tapasztalatom, és erre büszke vagyok, itt a kis videó elején már ugye szóba került, hogy a pénzügy számvitel szaktól néha szoktak félni a diákok. Szeretném ezt az aggodalmat azért feloldani. Néha nehezen is szállják remókat, hogy ezt a szakirányt válasszák. Nem borzasztóan sötét és véres ez a szak, hanem igenis nagyon sok oldalon felhasználható az itt szerzett tudás, és záróvizsgán rendre a pénzügy számvitel szakosok nagyon szépen teljesítenek, nagyon szép diplomamunkát, értékes diplomamunkát írnak, illetve a feleteik is nagyon szépek, illetve utána a visszacsatolás, ami az iskola, illetve irányokban is megtörténik, az általában pozitív, tehát vagy előre tud lépni a hallgató, ha már dolgozik, vagy új munkahelyre tudott el helyezkedni, ami magasabb fizetéssel jár. Úgyhogy alapvetően a pénzügy számvitelszak felhasználhatósága az gondolom az egyik legsokoldalúbb a közgazdaságtudományi területen. A másik kérdésre, a válasz a projektmunka 1-2 tantárgy bevezetése, mint a tantervbe történő beültetése. Ez is azt gondolom, hogy a gyakorlati képzést próbálta segíteni. Tapasztalat, hogy a diákok a megszerzett tudást nagyon nehezen, esetleg még azt is lehet mondani, hogy rosszul alkalmazták a gyakorlatban, és a projektmunka
egy-kettő tantárgy időben történő bevezetése, vagy a kutatás módszertan tantárgy bevezetése, az segíti, hogy valahogy a megszerzett tudást alkalmazni is tudja a diák, illetve képes legyen egy önálló munka elkészítésére. Az is gyakorlatból tudjuk, látjuk, hogy bizony nagyon egyszerű kérdés, vagy terület, például egy hitelkérelmet kell egy vállalatnak összeállítani, borzasztó hiányosságok szoktak felmerülni, tehát megpróbáljuk a diákokat projektmunka 1-2 tantárgyal felkészíteni az önálló munkára, oly módon, hogy amit használtak, azokat be tudják építeni specializáltan az esetlegesen felmerülő témákba, területekre, és ez egy hozzáadott érték még, hogyha ezeket ezt a tantárgy csoportot sikeresen teljesítik, illetve jól választanak esetleg témát, feladatot, akkor ezeknek ugye a diplomamunkába való átültetése az biztosított, ezt támogatjuk, és ezáltal ugye a diplomamunka elkészítése is már jóval előbb megkezdődik a főiskolán, mint mondjuk egy másik felsőoktatási intézményben. Tehát nem egy roham lesz az utolsó 2-3-4 hónapban, hanem egy szisztematikusan, módszeresen felépített munka végeredménye lesz a szakdolgozat. Köszönöm szépen ezt a részletes tájékoztatást, és remélem, hogy minél több hallgató fog kedvezni.